Sziasztok! Végre megvolt ennek az új hátsó táskának is az éles bevetése, és egyrészt a koncepcióról, másrészt pedig a tapasztalatokról szeretnék nektek beszámolni, úgyhogy tartsatok velem! Annyira sok mindent rámoltam most föl, persze szigorúan csak a szemléltetés kedvéért, hogy ebbe az amúgy nagy táskába nem is fért bele minden. Ez itt egy szék, ezzel már találkoztatok a kilátós részben. Ő itt Tódor, ez pedig itt kezdésnek legyen egy asztal. Úgyhogy ahhoz, hogy jól tudjam bemutatni, először lássuk az asztalt. Erre az asztalra nagyon büszke vagyok, hogy megtaláltam. Rettentően könnyen, gyorsan összerakható, 1,8 kg-os, ebbe az irányba 62, ebbe az irányba 39, magasságában pedig szintén 39 magas darab. Ami azt jelenti, hogy ez már úgy egészen jól használható tábori körülmények között, mindenféle dolgokat rá lehet tenni, például lehet rajta főzni is akár, sokkal kényelmesebb, mint a földön, de az a vicc, hogy rettenetesen masszív. Ez a táska most éppen olyan 17-8 kg környékén lehet, lássuk, hogy elbírja-e. Ehhez pedig nem kell más csinálni, mint a nagyon ragaszkodó bogyókat meg kell ragadni, egyik fele, másik fele, a harmadik oldal, és negyedik oldal, és akkor ez az egész átköltözhet ide. Ami azt jelenti, hogy ez egy olyan 20 kilót elbír. Mondjuk először egy tálcasörrel próbáltam ki, hogy a 12-t biztosan. Talán kezdjük is ott, hogy itt a tetején ilyen rögzítő hevederekkel, ami egyébként hozzá van gyógyítva, ehhez a Rhino Walk Mechanic szériás táskához tudjuk rögzíteni a külső dolgokat. Ezt például odébb is teszem, mert most nincs rá szükségük, csak ne felejtsem itt. Itt jön egy nagyon érdekes dolog be, mert azon kívül, hogy van ilyen füle, adnak mellé olyan vápántot, amivel itt föl lehet akasztani, meg lehet fogni akár innen is, és egyébként, hogyha máshogy szeretnénk magunkkal vinni, akkor egyszerűen fölfordítjuk, és innen ki tudjuk varázsolni azokat a pántokat, amivel gyakorlatilag másodpercek alatt átalakíthatjuk hátizsákká. Jó, azért ez nem volt annyira jó ötlet a részemről. Van még egy előnye, hogyha van egy ilyen asztalod, sokkal kisebbet kell hajolni, mint hogyha leraknád a földre. De akkor, hogy a témánál maradjunk, ha már a táskáról van szó, ez a táska alapvetően 50 literes űrtartalommal rendelkezik, viszont találunk itt rajta egy bővítő cipzárt, amivel rá tudunk pluszba húzni szükség esetén még 20 litert, akkor lesz belőle 70. Ha az valamire nem elég, akkor ott már tényleg komoly problémák vannak, vagy az asszonyt is vitted magaddal. Azzal a részével, hogy hány zseb található rajta, azzal nem untatlak titeket, mert egyszerűen megszámlálhatatlan, hiszen itt, ebben a zsebben is találunk még legalább 1-2 becsúsztató zsebet, meg egy hálós zsebet. Egyébként ez az első húzata, mert az alapanyaga az alapvetően nem vízálló, de ami miatt én nagyon megörültem ennek a cuccnak, az az, hogy itt és a túloldalon mindkét oldala errefelé nyitható, és ebből az irányból is elérjük a táskát. Viszont ez a fele, ez egy ilyen dirt baget, vagyis egy ilyen bevart, koszos zsákot tartalmaz, tehát amit innen raksz be, az nem keveredik a belső dolgokkal. Én például itt most a sáros, koszos, büdös cipőmet raktam be, de ugyanígy lehet mondjuk egy vizes sátorponyvára is használni. Egészségetekre!
Tehát zsebeket találunk szó szerint mindenhol. Például itt a tetején is, ahova én az új powerbankomat raktam be, az összes fajta kábellel együtt. Ugyanez megvan a másik oldalán is, és találunk zsebet még itt is, valamint kifejezetten az iratok tárolására találunk egyet itt. Most az, hogy itt az oldalát kinyissam, eltekinthetünk, mert egyébként záros határidőn belül mindenki borulna ide az útra. Viszont, ami mindenképpen érdemes még megemlíteni, az a főzseb. Itt is a fedélen belül találunk hálós zsebeket, amikbe én például a piperét, tiszta alsóneműt, kisásót, WC-papírt, ilyesmiket tettem, és a főrekesztben, azon kívül, hogy le tudjuk fogatni a dolgokat, ajjaj, mekkora runcájsz van, ide nézzetek. Tudjátok ez itt mi? Hova be van ez rakva? Ez egy reggeliző tálca, de nem az a kérdés. A helyzet az, ide befér a notebookom, és innentől kezdve nagyon jó esélyekkel indulok abba az irányba, hogy akár több napot is táborozással töltsek. Amit még feltétlenül érdemes megemlíteni, hogy a táskán kívül minden irányból ilyen mole rendszer-szerű hevederes rögzítési lehetőség van, és én kapásból éltem is a lehetőséggel, és pont a RhinoVolknak a saját kínálatából vettem egy olyan palactartót, ami egyébként hőszigetelt, egy picivel tovább elviselhetőbbé teszi a folyadéknak a hőmérsékletét, amit belerakunk. Ez itt egy 1,5 literes üveg, ami belemegy. Természetesen ezen is találunk zsebet, amiben most éppen a válpántja van, mert ezt leszedve, erre fölakasztva szépen vihetjük magunkkal a sétatúrára. Igazából ezzel a táskával az összes problémám az annyi, hogy egy picit nehéz. Tehát a saját súlya is majdnem 4 kg, és akkor még jönnek a bele meg ráagatott dolgok. Ez egy picit elvesz az élvezeti értékből. Nagyjából 2 kg környékén lehet egy hagyományos hengertáska, viszont abban nem lehet ennyire szépen rendszerezetten elrakni a dolgokat. Na, ki volt az az idióta barom, aki nem rakta vissza a helyére a hátizsáknak a válpántját? Még egy érv az asztal mellett. Ha nem rakod le a földre, nem lesz koszos a hátad. Tehát akkor elérkezett az igazság pillanata, hogy hogyan is lehet ezt rögzíteni. Röviden és tömören, az a lényeg, hogy itt van ez a bigyó, ráakasztjuk a másik izére, puty, ez innen, miután fölkerült az összes, megfeszítjük, ez nincs az az Isten, hogy innen lehessen. És innentől kezdve tényleg már csak annyi a dolog, hogy amit levettünk, azt szépen visszarakjuk, és akkor nincs más hátra, mint hogy elcsomagoljam az asztalt, és húzzak tovább a dolgomra. Köszönöm szépen, hogy velem voltatok. Szevasztok! Mikrofon próba, 1, 2, 3. Na, ez a táska. Erről fogunk beszélgetni. És akkor ez az egész. Basszus! Átköltözhet ide. És egyébként, hogyha máshogy szeretnénk magunkkal vinni, akkor egyszerűen fölfordítjuk. Jajjaj. Nincs jó bezárva. Tehát zsebeket. Jó basszus, ezt inkább nem. Fúj. És ez alatt nyilván ott van minden cuccom, de basszus, ide kell hoznom, nem fogom tudni megmutatni.
kiszedni mindig könnyebb a dolgokat, mint visszarakni. Jaj, basz meg. Ki volt az a hülye, aki ezt levette innen? És utána mehet is tovább a menet. Azt a hétszentségit, de nehéz. De hát én raktam tele minden földi jóval.